Üdvözlök minden kedves nézőt ebben a mai videóban. Én Gamertök, és ma a bossokat fogjuk megnézni. Ez amúgy az Apollyon Craft-nak a második része. Pont egy kevés idő telt el azóta, mióta feltöltöttem a videót. Bekerülnek pár dungeon, bossok, és rámenni az elsőre. Viszek ma aranyalmát meg erőpotit a biztonság kedvéért. Egyébként él is a boss, ott van. Egy kecske a boss. Ilyen nem olyan nagyon sok élete van. Pár száz, azt hiszem 1000 élete van, talán 500 szíve van. Annyit tudok. Vagy valami körülbelül. Menjen már ki a búzából. Látszik, hogy kecske is szereti a búzát. Bár mondjuk a kecske inkább a sót szereti, de mindegy. Egyébként 1000 is van nálam Enderpearl. Jó. De jó, hogy nem lehet Enderpearl-ezni itt. Talán jobban PvP-zik a kecske, mint én. Bármunk az nem túl nehéz. Villámpenge képesség. Következő ilyen harcnál már hozok egy pajzsot. Jó, még van egy kis durája a szettemnek. Ne! Csak a halaskáig nem. Ezek azért idegesítők, mert lehetetlen őket eltalálni. El lehet, csak nagyon nehezen. Nem is maga a boss a nehéz, hanem ezek a kis halacskáik. Oxolott léjei. Gyors egy pillanatot megszakítani itt a nagyon izgalmas boss fightot. Ez pedig az, hogy gyorsan feljavítom a szettemet a nemrég az előző videóban említett Virsli XP-nél. Egy mobot kell csak megölni, vagy kettőt, és már fel is javult minden, és meg vissza akkor küzdeni. Egyébként csak jöttem vagyunk fenn a szerverem. Mindenkinek ajánlom ezt a szervert. Bátorságot fel lehet ide jönni. Ráadásul én azt ajánlom, hogy FireMC kliensről gyertek fel. De azért onnan már ott is ez itt van. Most már kevesebb fél HP-n van.
egyszerűen elveszik előlem. Egyébként 10.000 token ezt a boss leidézni. De mivel én úgy találtam most leidézve, nem lett volna leidézve, akkor én leidéztem volna. De volt, így nem kellett elköltenem 10.000 tokent. Amit amúgy 3 percet összefarmolok. Vagy max 5. Egyébként itt van ez a képessége is, hogy bezárj. Ez egy dolog miatt jó, már lehet egy picikét élelődni. Mutatom, nincsen túl sok mi az inventorimban. Megöltem, kaptam 4 darab kulcstöredéket, 5 gyémántblokkot, 2 spawner töredéket, és 2 darab aranyérmét, elvileg. Vagy lehet, hogy ez már az inventorimban volt, ezt nem tudom. Mindegy, annyi a lényeg, hogy le van győzve. És már kijelenthetem, hogy hivatalosan is megöltem egy démont. Wow. Legalábbis itt a szerveren. Itt van per dungeonnél a statja. Gyémánt blokk megvan. Nercséret nem kaptunk, ezt az előző videóban öltem meg. Mert a vidart. A kulcs darabka van. Aranyérme, lehet, hogy akkor tényleg aranyérmét dobott. És spawner töredék. Ezek vannak. Egyébként ilyen Warden boss is. Csak én azt inkább nem ölném meg. Mert az egy picit meg erős, így is azért egy jó szettem van. De hogyha egy ilyen 3-4-en leülnénk egy-két ismerőssel, akkor lehet, hogy egy elektromános viszont bevállalnék. Ketten már próbáltuk az első alviláglángot egyszer legyőzni, hogy 6-7-szer meghaltunk, mind a ketten. És igazából ennyi, meg feljavítani szedtem. Ennyi az egész. Meg hát eszembe jutott, mit akartam. Először is feljavítom a szettem. Utána, amint feljavítottam a szettemet, jó, most, hogy fel van javítva a szett, most megmutatom, hogyan lehet sok pénzt szerezni a szerveren. Egyébként ezt p-warpolás az, amit most fogok csinálni. Ez teljesen normális, csak annyi az egész, hogy per PV, az előbb is azt csináltam, csak most máshol meg, ez az Eric XP-hez. Lehessen mindig ezt használom, amit formulom a pénzt. Itt van egy mob spawner, állatspawner, vasgólem spawner, majd megvárok egy vasgólemet. Ezt kettőt belecsapok. Igazából láva öli meg, de gyorsítok a helyzeten. Ajánlom, hogy per shopba adjátok el, mert így gyorsabban lehet eladni. És így is a 3,5 millióból szereztem hát 1 milliót. Na, számolni se tudok. Azt amit jött. És
Akkor most pedig bemutatom a skilleknek a többi részét. Itt az első sort már elmondtam. Az új mobokat XP-ért, amit meg is tudom mutatni. Csak el az íjam. Hallom ám, hogy tombol egy csirke. Ott van. De jó. És ott már is fejlett az ijászat képessége. Még kell szépen fejleszteni. És ezekkel a képességekkel sok mindent lehet kapni. A legfontosabb ilyen az az élet, az erő. Ezt a kettőt a farmolásnál lehet inkább farmolni, de a harcnál is lehet ilyet farmolni, meg igazából a védelem is jó. Egyébként már 11-es szintű vagyok belőle, majd dungeonoztam. Potifőzésnél se lehet kapni, persze potikat kell főzni. Varázslatnál varázsolni kell, és igen, varázsolni. Itt ennél a sorcery-nél, nem tudom, hogy helyes a kiejtés, tehát mana képességeket kell használni, azaz mindegy. Nemrég volt a villámhívás, az is egy ilyen mana képesség. Van még a gyógyítás, aminél potikat kell inni, vagy pedig aranyalmát enni, és a kovácsolás, amiben az tartozik, hogy ülön kovácsolok, vagy itt a köszörkövön köszöröm le az enchantokat. Ezért akkor leköszörölni az éjjel. Egyébként meg igazából ennyit szerettem volna. És akkor most már nagyjából be is van fejezve az ilyen tutoriálosabb része. Most már a gameplay része fog jönni. Itt vannak a minionok, és ezek termelnek folyamatosan az érceket. Egyébként majd idején nincsen egy gyémánt a ládában, nem is tudom, hogy miért. Most ezt viszont megvárom. Aha. Nem voltak ládához csatolva. Itt kell várni egy picit. Ki vannak ütve. És már van itt gyémánt. Nagyon jó, mert rengeteg gyémánt kell a szettekhez. És akkor most mutatom a farmolási szintet. Ez a kisebb farmon. Ez igazából egy ilyen egyvizes völgyös farm. Kicsi, de hasznos. Ezen farmoltam ezt a 3 szintet. És na, közben meg itt van a videó vége. Sziasztok, iratkozzatok fel, és ha tetszett, akkor nyomjatok egy lájkot. Várlak titeket a következő videóban is. Addig is. Sziasztok!